Bakó László üzenetet Tóth Szabolcs navigátornak. Szia Szabi, vagy nevezzelek inkább Szifonnak. Szeretnénk neked üzenni egy pár dolgot, hogy egy jó navigátor vagy egy jó pilóta miből is áll. Kezdjük az alapoknál. Tehát itt láthatunk egy jó navigátort, ő Il Camino. Na ilyen nem leszel soha. Hiába van rajta ő Emigo-rán, rajta pedig Citroen, úgy soha nem fogsz navigálni, ahogy ő. Mentek ők is Citroennel, nem is akárhogyan, jó eredményeket értek el, de úgy gondolom, hogy ezt az eredményt te soha nem fogod elérni. A pilótáját meg is bemutatnám, ő Manfred Stoll, szerintem itt ismered. Na őnek is soha nem fogsz navigálni, mert mellettem fogsz megrohadni, az biztos. Citroenbe fogsz navigálni, de ilyenben sem fogsz navigálni, az is biztos. Ha itt egy kicsit erre nézünk a jobb kézre, itt láthatjuk, ez az overall és ez a sisak. Na ez sisak, nem olyan, mint a te gagyi fehér sisakod, amit mindenkinek sztárolok, hogy mennyibe kerül. Na nem, ez sisak. Látod, viszont ami lóg, ennek ugyanúgy lóg a mikrofonja, mint az enyém. És ezt sem tudod meghúzni, meg az enyémet sem tudod meghúzni. Szóval Szabi, hogy elmondjam, neki nem fogsz többet navigálni, nekem kell navigálnod, mellettem fogsz szenvedni.